Ősz van, tehát Magyar Festészet Napja rendezvénysorozat immár 23. alkalommal, aminek a célkitűzése elsősorban az, hogy definiálja, közbeszéd tárgyává tegye a kortárs festészetet, egyrészt közelebb hozza a közönséghez, másrészt pedig, miután Magyar Festészet Napjáról van szó, megpróbáljuk föltárni azt, hogy a kortárs magyar festészetnek vannak-e felismerhető jegyei, és hogyha vannak, akkor azok miben állnak, és ezek által hogyan pozícionálható a kortárs magyar festészet a nemzetközi festészeti szcénában. Nem utolsó sorban pedig az egyik legősibb művészeti kifejezési és általában véve emberi kifejezési formáról beszélünk, ami tulajdonképpen azt kell mondjuk, talán a beszéd kialakulásával egyidős. Egy igazán nemes célkitűzés, amit most egy konferenciával ünneplünk a Képzőművészeti Egyetem aulájában, Budapest Andrássy út 67 szám alatt, november 10-én, hétfőn, délután 3 órakor előadásokkal, kerekasztalbeszélgetésekkel, remélhetőleg nagyon sok fiatallal, miután az alapvető cél az az, hogy a generációk közötti különbségeket megpróbáljuk áthidalni, vagy legalábbis a kommunikációt a generációk között megerősíteni. És meg fog történni a Magyar Festészet Napja 3 generációs díjának az átadása is, egy ünnepélyes egynapos kiállítás megnyitójának a keretein belül, tehát ez az egyetlen nap, amikor találkozhattok egy ilyen értékes eseménnyel. Várunk mindenkit szeretettel, aki a festészetnek a barátja, és általában érdeklődik a művészetek iránt.